2010-ben jártam először Bódvelenkén, és önkéntes munkát végeztem itt. Ez egy Borsod megyei kis falu, nagyrészt mély szegénységben élnek itt az emberek, én a gyerekekkel foglalkoztam. Miután az első évben megismertem a gyerekeket és nagyon megszerettem őket, gondoltam, hogy a következő évben a barátaimmal együtt szervezzünk nekik egy 2 hetes napközis tábort. Az első tábor alapkoncepciója az volt, hogy a gyerekekkel körbeutazzuk a világot játékos feladatokon keresztül, és megismerjük más népek kultúráját, de hamar rájöttünk, hogy hasznosabb lenne számukra, hogyha először önmagukat tanulnák meg elhelyezni a világban. A második táborunk programját erre az ötletre építettük fel. Az én kép, én tudat fejlesztéséből kiindulva egy szűkebb környezetből nyitottunk egy tágabb környezet felé. Látjuk, hogy a munkánknak egyértelműen van eredménye. A gyerekeknek olyan képességeit fejlesztjük a foglalkozásokon, amik az iskolai helytállásban is segítik őket. Sokat bővült a szókincsük, ez segíti őket az önkifejezésben, ami szerepet játszik például a konfliktuskezelési módszereikben is. 3 korosztállyal tudtunk foglalkozni 2013-ban, ennek az volt az előnye, hogy a bölcsödésekre nagyon sok idő maradt, velük sok körjátékot játszottunk és fejlesztőjátékokat. Az óvodásoknak olyan mesejátékot találtunk ki, melybe ők is bevonódhattak, majd ennek keretein belül kreatívan alkothattak. Az iskolások feladatainál leginkább arra fektettük a hangsúlyt, hogy önálló történeteket találjanak ki, és hogy saját karaktereket alkossanak meg, és ezekkel a karakterekkel ők utána képregényeket készítettek, és a végén pedig a második héten egy saját kisfilmet is csináltak csoportokban. A bódvelenkei gyerekek számára már ez a tábor szinte hagyománnyá vált, és ahhoz, hogy ezt a hagyományt folytatni tudjuk, ahhoz a segítségetekre volna szükségünk.